Én meg a diákokat, tanár vagyok, pedagógus vagyok. Köszönjük a munkáját. Szeretném odaadni házileg már. A májusi fotók veled, a májusi fotók, és édesanyámért is írtam, akinek a novemberben. De nagyon szeretett téged. Hogy hallgathattam téged. Nagyon köszönöm, hogy vagy nekünk. Na nem. Köszönöm. Ága jó, minden. Te vagy velünk rajta. Köszönöm szépen. Dedikáláld a könyvemet. Megfogja egy pillanatra a bácsi. Meg tudják ezt fogni tényleg? Meg. Péter ér minden. Minden. Ez volt a karácsonyi ajándékom, hoztam a tollat is. Nagyon szépen köszönöm. Kisfiam jött volna, de iskolás 9 éves, és mondtam neki, hogy inkább menjél suliba.